Sziasztok, ez itt az Összeraklak következő része. Jól látjátok, sikerült összeraknom ezt a brutális Lambót, úgyhogy ma be is mutatom nektek minden egyes részletét. Vágjunk is bele! Az előző videóban már láthattátok ennek a kis Hypercar-nak az unboxingját, valamint a teljes összerakását, most pedig megnézzük a kész modellt töviről hegyire, ugyanis van bőven rajta látnivaló. Ugye ez egy Lamborghini Terzo Millennio, ami lényegében csak egy concept car, tehát a Lamborghini és az MIT együtt fejlesztettek ki, 2017-ben mutatták be. Igazából ez az autó arra szolgál, hogy megmutassa, hogy a Lamborghini, mint gyártó, a jövőben milyen irányba szeretne elmenni. És ez az irány konkrétan egy teljesen elektromos sportautó, ezt testesíti meg a Terzo Millennio lényegében. Nos, ettől egy icipicit a Guli, mikor megalkotta ezt a modellt, eltért, ugyanis emeltek bele a Terzo Millennioból is, viszont vannak benne olyan részek, amik igazából nem jellemzőek erre a koncepciós autóra. A készlet ugye 3466 darabos, majdnem 3500, majdnem 60 cm hosszú, durván egy olyan 25-26 cm széles, és hát olyan 10-15 cm magas lehet, ugye itt a hátsó spoiler résznél a legmagasabb, úgyhogy egy nagyon termetes autóról beszélünk, és egy igencsak nehéz autóról is. Sokszor kellett az összerakás során fordigatni, nem könnyű, tényleg nem könnyű, úgyhogy majd ha valaki összerakja, ezt maga is megtapasztalja. Teljesen futurisztikus kinézetet kapott, ugye amikor megtervezték, ez már egy teljesen jövőben mutató autó lényegében, viszont az eredeti Lamborghini-s jellemzőket azért megtartotta ez a concept car, tehát a háromszög alakú motorháztetőt, a hátsó motorblokkot, valamint ugye mind az első, mind a hátsó félszóróknak ezt az Y-szerű kialakítását. Ezek itt azért kevésbé látszódnak, viszont okosan vannak megvalósítva, ezt majd mindjárt meg is mutatom nektek. De már annyiszor mondtam ezt, hogy mindjárt meg is mutatom, akkor most már csapjunk bele a lecsóba. Szerintem haladjunk előről hátulra. Én úgy is mutatom közben nektek B-rollokon, nem fordigatom az autót, mert akkor ki fog esni a kamera képéből, hát hatalmas. Az elején az autónak láthatjuk ugye az első lökhárító részt alul, ahol végigfutnak ilyen kis fogazott elemek. Itt van elől ez a két vörös elem, ami nem is tudom, hogy pontosan mi lenne. Hát nem hiszem, hogy a sportautóra vonóhorgot, vonószemet tennének, úgyhogy írjátok már meg kommentbe légy, hogy ezek a vörös elemek mire szolgálnának. A karosszériánál az orrrészen felkerült egy kis matrica, nem sok matricát kellett felragasztani egyébként a készletben, rengeteg elem printelve volt benne, hála az égnek. Ezen a matricán láthatunk egy kis bikát, és fölött a Lamborghini feliratot. Hát ugyebár nem egy hivatalosan licenszelt készletről beszélünk, ugye ez itt nem egy Lamborghini, hanem ez egy Lamborghini pontos jével. Nagyon jól néz ki szerintem ez az orrrész itt, hogy két oldalra kiszélesedik, ezekkel a fehér elemekkel is. Szerintem ezek a fehér elemek szimbolizálnák egyébként itt az első fényszórókat, de úgyis kijavítotok esetleg, hogyha nincs igazam. De itt 3-3 fehér elem van a két oldalán, és hogyha szemből megnézzük, akkor igazából egy-egy Y-t adnak ki. Ugye mondtam, hogy a Lamborghini-re jellemző az Y alakú fényszóró. Két oldalt, hogyha haladunk tovább, itt az első motorháztető rész, de ugye ezekben az autóban nem itt van a motor, a Terzo Millennioban meg egyébként se hagyományos motor duruzsol. Két oldalt láthatjuk ugye az első két kereket, fölötte a két sárvédő résszel, egy-egy printelt elemmel, szerintem ez is tök jól néz ki. Kicsit olyan hatást kelthetne, mint hogyha ezek a burkolati elemek a karosszérián egymásra lennének dobálva, de nem, nagyon jó összképet adnak ki együtt. A két első sárvédő között pedig megtaláljuk ugye az első motorteret, amit szintén ugye fel is lehet így nyitni. Alatta van egy szürke borítás, és akkor így be lehet tekinteni a vezetőfülke irányába. Ezek a szürke elemek, ezek nagyon-nagyon jól néznek ki szerintem. És két oldalról pedig közre fogják különféle csövek. Még ezt a szürke részt is fel lehet egyébként emelni egy picit, nem nagyon, mert akkor lepattan, és akkor picit bele lehet tekinteni alá. Ott láthatjuk a készletnek a különféle fogaskerekes
mechanikáit. Talán ez az elem, ez lehetne egy icipicit átlátszóbb, számomra túl matt, túl sokat lefog, tehát hogyha belülről is kinéz valaki ezen a füstös üvegen, hát szerintem nem sok mindent lát. Ha tovább haladunk hátra, a vezetőfülkének a két oldalán alul láthatunk ilyen szürke, szárnyszerű elemeket végigfutni az alsó karosszéria rész fölött. Nekem ezek nagyon-nagyon tetszenek, szerintem tök jól mutatnak ezek a szürke elemek. Itt találjuk a készletnek az egyik extráját, és láthatjátok, hogy itt van egy kis sárga elem, amit szépen lehet forgatni, és hogyha ezt forgatom, akkor két oldal fel fog emelkedni a pilóta fülkénél ez az üvegrész. Nem igazán harmonizálnak, tehát a felé meső egy picit hamarabb emelkedni kezd, mint a másik. Szépen fel lehet tekerni, felnyílnak a tetejére, megállnak, maga a mechanika az itt van benne, és akkor oldalról bele lehet tekinteni a vezetőfülkébe. Bent láthatunk két fehér-vörös színű ilyen sportversenyzői ülést, a sofőrülés előtt van egy picike műszerfal matricával, van egy kormány, hogyha ezt a kormányt, ezt forgatjuk, akkor egyébként fordulnak a kerekek, tehát összeköttetésben van a futóművekkel. Hát egy kicsit így furán tudom tekerni, de megmoccannak a kerekek egyébként. Itt középen van még egy vörös elem, ez egy sebességváltót szimbolizálna, az összkerék meghajtás és a két kerék meghajtás között lehet váltani, de egyébként a Terzo 1000 Neo az összkerék meghajtásos koncepció. Nekem a vezetőfülke egy icipicit elnagyolt, tehát lehetett volna kidolgozottabb, maga a padló része semmi, át lehet látni rajta, kicsit több burkolati elemet tettek volna esetleg rá, hogy nem ez a legkidolgozottabb része, de ezt meg tudom neki bocsátani. Szépen vissza lehet tekerni, és akkor lecsukódik itt két oldal. Egyébként ugye magának a Terzo 1000 Neo-nak ez a canopy stílusú ajtaja lenne, ugye a fenti részt lehet elcsúsztatni, hogy a fenti rész csúszik el, és akkor onnan lehet beszállni, nem így ilyen oldalra nyitható ajtajai vannak. Kicsit előrébb görgetem. Ahogy haladunk a hátsó része felé, ugye középen találjuk ez az egész a motorblokk rész. Ezt ér a legjobban magától a Terzo 1000 Neo-tól, ugyanis, mint mondtam, a Concept Car elektromos autó. Ez azt jelenti, hogy 4 elektromotor hajtja a tervek szerint, mind a 4 kerékbe van egy-egy elektromotor építve. Hát ezt most ebből a készletből kifelejtették, vagy direkt, vagy nem valósították meg, ugyanis itt hátul a motorblokkba elhelyezkedik egy motor, mindjárt meg is mutatom, de előtte még ami egy picit extra kinézetet ad a készletnek, itt a tetején egy vörös elemmel kezdődve van 3 szintén hasonló üveg, mint a motor háztetőnek a tetején találunk, egy-egy vörös printelt elemmel, ezeket is egyébként így fel lehet külön hajtogatni. A hátsó az még a picit beakad. Gyere már ki! Na, jó van. Ez is jól néz ki, így önmagában is, de visszahajtva nekem jobban tetszik. És akkor maga a motor résznek a fedele, az szépen így fel lehet nyitni, van itt egy mechanika, szépen megtartja így magától, és akkor itt van az egész motorblokk. Szerintem ez magában a Terzo 1000 Neo-ba hiányzik, ugye mondtam, elektromotorok hajtják. Hát ide be kellett szerkeszteni egy V12-es motort, ami egyébként nem V12-es, tehát össze egy kis haddugattyús motorról beszélünk, a V12-es azért ennél több. Valószínűleg ez csak szimbolizálná. Onnan tudhatjuk, hogy V12-es, hogy rá kellett ragasztani egy V12 feliratot, valamint itt hátul ezen az elemen is ott a felirat, hogy V12. Egyébként nagyon jól néz ki a motor, tehát hogyha megy az autó, akkor mozognak a dugattyúk, tehát szépen meg van csinálva a mechanikája, viszont, mint mondtam, ebben hivatalosan nem ilyen motor van. Itt is vannak különféle csövek, valószínűleg hidraulika csövek lehetnek, valamint van itt hátul 2 vörös elem, 2 ilyen bronzos aranysárgás véggel, szerintem ezek a turbók lennének, de légy írjátok már meg kommentbe, hogyha esetleg tévedek. Maga a motortér annak ellenére, hogy nem így néz ki a Terzo 1000 Neo-ban, szerintem nagyon-nagyon-nagyon jól néz ki, tök komplex, én nagyon élveztem az összerakását. A motortérnek a legvégén pedig be kellett pattintani a hátsó spoilert,
Ez is szerintem nagyon-nagyon jól mutat, szintén két printert elemmel. És valószínűleg ezek a kis dobozszerű rácsos elemek még külön aerodinamikai segítséget adnak. Ezt itt szépen vissza is lehet csukni a helyére, szépen bepasszol. Itt is olyan lenne, mintha egy kicsit káoszosak lennének az elemek, de nem azok. Nyugi, tök jól néz ki, így felülről is, oldalról is. A motorteret további karosszéria elemek borítják, ezeket lehet is egy icipicit mozgatni, főleg ezt a kettőt, itt vannak ezek az oldalsók, ezek nagyjából masszívak, hogyha jól tudom, akkor a motorizált változatban ez a rész, meg talán az eleje is, de ez a rész, ez mozgatható a távirányítóval, tehát ez tök jól nézhet ki, tehát teljesen elektronikus meghajtással rendelkezik, azon kívül, hogy maga az autó is úgy mozgatható. Itt a két oldalsó elem alatt találunk még egy-egy palackot, lila színnel megoldva, szerintem ez szintén a turbót szimbolizálná, vagy hát legalábbis én erre tippelek. Még a hátulját nézzük már meg itt a hátsó terelőszárny alatti részt, ugyanis ez is tök jól ki van dolgozva. Itt viszont nagyon-nagyon látni ezeket a bizonyos Y alakú hátsó fényszórókat, ezekkel a vöröses elemekkel van megoldva. Szerintem ez tök ötletes, valamint közötte van egy ilyen szürke sáv, és alatta pedig 6 aranyozott elemmel. Most, hogy ez a turbónak lenne valami kivezetője, vagy hát kipufogó lenne, érdekes lenne, hogyha lenne kipufogója egy elektromos meghajtású autónak. Ha nem is láttam a eredeti autónak a képein ilyet, de mivel ebben van motor, ezért lehet, hogy van kipufogója is. És alatta még szintén ilyen fokozott elemekkel van megcsinálva ez az alsó lökhárító rész, ez is tök jó. Van itt egy picike kis tekerhető elem, ezen szépen végig lehet látni az autóba épített mechanikákat, hogyha alulról nézzük. Hát lehet, hogy mindjárt felemelem nektek, de tényleg brutál nehéz, és kicsit macerás megfogni, felemelni. Egy icipicit nehézkesen mozog, tehát látszik, hogy ez távirányítós meghajtással van igazából tervezve, tehát egy icike-picikét akadozik, mondhatni ez a rész, főleg nekem itt elől. Lehet, hogy valamit rosszul pattintottam össze, nem gondolnám. Tehát mozog, szépen mozog a motorba és az összes dugattyú, mint mondtam, de azért nem annyira sima a mozgása. Jó, hát ha már beszéltem róla, akkor megmutatom azért az alját is. Remélem nem hullik szét, így néz ki az alja a készletnek. Ugye már, hogyha ezt mozgatjuk, akkor szépen látni mindenhol, hogy mozognak benne a mechanikák. Na de helyezzük is vissza, megúsztuk nagyon baleset nélkül. Még érdekesség egyébként a Terzo Milleniónak, hogy teljesen szénszálas lenne a váz szerkezete. Egy bizonyos öngyógyító anyagból, tehát ezt úgy kell képzelni, hogy öngyógyító rendszerrel lenne felszerelve, a kisebb sérüléseket regenerálná a karosszéria maga. Ez egy tök futurisztikus koncepció az egész, és lenne benne egy ilyen autopilot rendszer. Ezt úgy kell elképzelni, hogyha valaki játszott már versenyautós játékokkal, hogy az autó maga mondjuk egy versenypályán lefutatja, hogy lehetne legjobban teljesíteni a kört, a legideálisabb íveken, és miután ezt megcsinálta, akkor maga a sofőr valahogy látná. Én ezt úgy képzelem el, minthogyha szélvédőben lenne valahogy ez beleintegrálva, minthogyha egy ilyen szellemautót látna maga előtt, ahogy vezet, és akkor az mutatja, hogy mi éppen az ideális ív. Ez is egy tök high-tech újítás lenne szerintem. Legalábbis én még ilyenről nem hallottam. És még ebbe a szénszálas váz szerkezetbe a hagyományos aksik helyett itt ilyen szuperkondenzátorok lennének beleépítve, hogy még jobban kihasználhassa az energiát. A kerekekről meg majdnem elfeledkeztem, ezek is tök jól néznek ki, mint látjátok, ezekkel a sárgás színű felni részekkel, amire ugye rá kellett a dísztárcsát pattintani. Egyébként a Terzo Millenión ezek narancsszínben izzanak, tehát úgy világítanak. Ez is egy tök jó részlet. Nekem nagyon tetszik, közelítben pedig mindegyiknek ott van a picike Lamborghini matrica.
Ez vicces, egyébként nekem nagyon tetszik, Lamborghini. Mint láthatjátok, az egész autónak a koncepciója az egyébként tök vagány. Az elemek azok nagyon jó minőségűek voltak, csak néhány típusú elem akart kicsit nehezebben összepattanni, de ezzel egyáltalán nem volt gondom. Az összerakási útmutató az tök tiszta volt, érthető volt, részletes volt, minden külön fel volt benne tüntetve, külön részek az RC verziónak, külön részek a statikus verziónak, egy útmutatóban, matrica, mint mondtam, nem sok volt, azokat is könnyen fel lehetett ragasztani. Úgyhogy összegezve én ezzel a Guli Lamborghini Terzo Millennio autóval teljes mértékben meg vagyok elégedve. Ez volt az eddig legkomolyabb ilyen építőkészletes projektem, és nagyon-nagyon-nagyon élveztem. A Barware-nek az oldalán, ha jól tudom, akkor $72 kerül a statikus verzió, most jelenleg 94 a motorikus, plusz ugye rájön ezekre szállítás, $30-40, de még így is az egyik legolcsóbb oldalon ezt meg lehet vásárolni, valamint van hozzájuk ugye egy 14%-os kedvezménykódom is, ezt megtaláljátok a videó leírásában, valamint a készlethez is ott lesz a link, ha esetleg be akarjátok húzni. Nagyon megéri, tehát brutálisan mutat, megy is oda majd a polcra mögén videós háttérnek, nekem nagyon-nagyon tetszik. Egyébként egy érdekesség, hogy icipicit fognak a zöld elemek, tehát még egy kis zöldes árnyalata az ujjam hegyeinek mindig van, valamint itt a fehér asztalt is picit összefogta, majd ráfér egy takarítás, kicsit összecsíkoztam. Ennyi lett volna már ez a bemutató, remélem, hogy tetszett a videó, remélem, hogy a Barware-nek is tetszeni fog ez a kis bemutató. Igyekeztem tényleg komplexen bemutatni ezt a picikét. Ha tetszett, akkor egy feliratkozással ezt jelezhetitek, és egy lájkkal is esetleg, valamint várom a kommentjeiteket. Én el is köszönök mára, keressétek fel az oldalt, megtaláljátok lent a linkeket, úgyhogy mindenki vigyázzon magára, nem is fogom tovább itt a szót csépelni. További szép napot nektek, sziasztok!